egészen pontosan a sörök világába utazunk. Trópusi gyümölcsöst, étcsokoládést, erőset és belga gyümölcsöst is kóstolhattak a bírák, akiknek az asztalára került, mert hogy Budapesten rendezték meg a világ egyik legnagyobb nemzetközi sörfőző versenyét. Trópusi komlós, étcsokoládés, erős belga gyümölcsös. Ezek csak kóstolók az asztalon, az egyik legnagyobb nemzetközi sörfőző versenyen, ahol csaknem 260 fajta sör kerül a szigorú bírák pontozó tollai elé. Első az illat, de számít a jelenés is. Majd ezután jön az ízlelés, a kortyérzet is pontot ér, végül összbenyomásra is adnak a bírák. Idén 16 kategóriában lehetett versenyelni. Volt egy nagyon finom portert kóstoltam, egy erős portert, az teljesen finom volt. A stout úgynevezett zabból kóstoltam egy nagyon finomat, és az első, ez egy ilyen Indiana Pale Ale, ez egy nagyon komlós jellegű sor volt, ez is nagyon finom volt. A hibák mindegyike pedig levon a sör értékéből. Ilyen például, ha fanyar, ha észteres, ami gyümölcsös, rózsás ízt jelent, vagy esetleg a kénes illat, ami a gyufájhoz hasonló. Persze a megmérettetés idején csak sorszámok szerepelnek az italok üvegein, így elfogultság nélkül tudnak pontozni a bírák. Bár aki kibírja a napilagos kóstolást, ami 15 fajta sör is lehet. Úgy próbáljuk szétosztani, hogy azért egyszerre egy embernek ne kelljen egy 15-16 sörnél többet kóstolnia. Ugye sajnos vagy nem sajnos, de le kell nyelni a söröket ahhoz, hogy valójában az ízeket érezzük, és az a tapasztalatunk, hogy ilyen szám fölött ez már kicsit nehézkessé válik. A szenzációstól a problémásig pontozhatók az otthon készült italok. A bírák szerint nagyon fontos az is, hogy mindegyik sör a megfelelő kategóriában nevezzen. A kezdő sörfőzőktől a bírákon át a versenyzőkig, az Egyesült Királyságtól Lengyelországig számos érdeklődő megjelent a versenyen. A bloggereknek pedig ünnep ez a nap, hiszen itt minden információ fontos, ami megosztható a világhálón. Ez egy elég komoly alkoholus dupla IPA-ja legendának, jellegzetesen amerikai komlok illatai vannak, ezek a komlok gyümölcsösek, tehát ami az átlag gondolkodásban benne van a sörről, hogy ez egy ilyen erő meccsnéző ital, sorsmogyoró mellé, az abszolút nem igaz erre. Ezekben gyönyörű trópusi gyümölcsök, vadság van, és szépen meg emellett a gyümölcsösség mellett van egy nagyon határozott ilyen gyantás keserűség. Ez a harmadik nemzetközi sörfőző verseny Magyarországon. A szakértők azt mondják, amióta legálisan lehet otthoni sört főzni, ráadásul adómentesen, egyre több finom hazai sörközösség megjelenik. A magyarok ugyanis imádnak kísérletezni a legmerészebb ízekkel is.